A Himerház bálterme adott otthont a harmadik alkalommal megrendezett Szóval győzni kommunikációs bajnokság döntőjének. A 12 döntős 4 feladatban mérte össze tudását. Egy beszédet kell megtartaniuk, amire előzetesen felkészülhettek. Egy interjúhelyzetben fognak kerülni Azurák Csabával, ahol 4 fő témakörben fognak majd különböző kérdéseket kapni, illetve egy videót kell majd megtekinteni, amit szintén ők készítettek el, mindenki előzetes felkészülés alapján, és egy meglepetés feladattal is készülünk, amit még nem árulok el. A meglepetés feladat egy váratlan helyzettel kapcsolatos reagálásról szólt, a videós anyagban pedig azt mutatták be egyénileg a versenyzők, hogy mit jelent számukra Székesfehérvár, amelynek polgármestere Cser Palkovics András egy korábbi jogi vitából adódó tapasztalata alapján hívta életre a rendezvényt. A legfontosabb az az, hogy fiatalok találkoznak, és szóval fognak egymást meggyőző módon érvelni, elmondani a világról a véleményüket, és azt hiszem, hogy ez különösen fontos ebben a mostani helyzetben, hiszen rengeteg dolog veszi őket körül, fontos, hogy ezekhez kapcsoló úgymond csatákat megvívják, de nagyon fontos, hogy ezeket a szó erejével és a másik tiszteletben tartása mellett tegyék meg. Az est házigazdája és az egyik feladat felelőse Azurák Csaba kommunikációs szakértő volt. Engem nagyon feltölt minden ilyen verseny, mert akármennyire is furcsa, én is nagyon sokat tanulok a fiataloktól, a gondolkodásmódjukat, a világlátásukat, a megfogalmazásukat, a szóhasználatukat. Nagyon élvezem ezeket a versenyeket, lehet, hogy én jobban, mint ők. Hagymási András a Fehérvár Média Centrum ügyvezető igazgatója, a zsűri egyik tagja, kérdésünkre válaszolva elárulta, hogy véleménye szerint mit ad ez a verseny a résztvevők számára. Több mindent is magukkal vihetnek, egyrészt rengeteg tudást, tapasztalatot, hiszen a döntőre való felkészülés során több mentor számos alkalommal foglalkozott velük, ahol a kommunikációs készségeiket fejleszthették, és a beszédkészségüket, megjelenésüket, színpadi viselkedésüket csiszolhatták. A 2022-es Szóval győzni győztese a Teleki Blanka Gimnázium és Általános Iskola tanulója Molnár Simonetta Lucia lett, aki elmondta, hogy jogi pályára készül, ehhez pedig elengedhetetlen a hatékony és sikeres kommunikáció. Általános iskolás korom óta tudom, hogy nekem ez lesz az utam, reméljük, hogy sikerülni is fog, és éppen ezért tudatosan mindig próbáltam odafigyelni arra, hogy fejleszthessem a kommunikációmat, a beszédkészségemet, így kötöttem ki végül ezen a versenyen is. Az első díj egy GoPro kamerával, valamint 100 000 forinttal járt. Ezen kívül a győztes jelképesen megkapja Cser Palkovics Andrástól a város kulcsait, ami azt jelenti, hogy egy napra ő lehet a város diákpolgármestere.